Na Madžarskem in v Sloveniji je praznik martinovanja v sodobnosti posledica predvsem vinskega marketinga. Vendar, če gremo nazaj v zgodovinski razvoj, ugotovimo, da je bil to zahvalni dan. Se pravi, ljudje so praznovali, ko so imeli kašče bolj ali manj polne. To se pravi, tam, kjer je bilo žito, so praznovali pač žitno letino, tam, kjer je bila vinska trta, so praznovali seveda praznik vinske trte in predvsem vin. Kajti po pravilu se vsako leto na Martinovo, se pravi 11. novembra, mošt spremeni v vino. Oseba in poslanstvo svetega Martina povezuje obe državi na več načinov. Predvsem pa mislim, da če sledimo besedi povezovanje, je morda najbolj značilna Martinova pešpot, ki poteka po ozemlju obeh držav in še nekaterih drugih evropskih držav in sodi v okvire evropskih pešpoti. Első vers, mely a bor szellemének ébredését a szőlő roncsaiból a feltámadáshoz hasonlítja. A nap ocsúja most csorog, piros levél a venyikén, a présház felé megyek én. A nagy kulcs zajjal megforog. Csöndes a tanya, nincs dolog. Szunnyad a musta csömögén, s a pincetikkat melegén pihennek boldog óborok. A sárga mórci bugyporog, ébred a musta csömögén, mint lélek a holdváz felett. Ó, pinceszáj, illatos kripta, így lenge bús présház felett a feltámadás drága titka. Második vers, mely Krisztus Urunkat a Bacchusz istenhez hasonlítja. Mert Bacchusz is példázza őt, a szabadító szabad úr, ki vérét adja italul, se vérben kedvet és erőt. Azért jámborul kérjük őt, add italodat, Bacchusz úr, melytől az ember nem búsul, s áld máskor is e hegytetőt. S úgy akkor is, meg máskor is, bár most csurran föl vagy boríz, amint a hébér szürcsöli nyáron, vagy őszi hamar estén komoly tanulsággal teli megy haza az igaz keresztény.